Krisztus királyt, Urunkat, aki jelen van a kenyér színe alatt. Jöjjetek, imádjunk! Az Úr legyen veletek. Evangélium Szent Máté könyvéből. Az utolsó vacsorán Jézus kezébe vette a kenyeret, áldást mondott. Azután megtörte és odaadta a tanítványainak ezekkel a szavakkal. Vegyétek és egyétek, ez az én testem. Azután a kelyhet vette a kezébe, hálát adott és odaadta nekik ezekkel a szavakkal. Igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem, a szövetség vére, amely sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezek az evangélium igéi. A gabona javával táplálta őket, alleluja! És a sziklából mészsel elégítette ki őket, halleluja! Könyörögjél! Úristen, Te azt akartad, hogy a mi Urunk Jézus Krisztus testének és vérének titokzatos szentsége velünk maradjon. Kérünk, hogy jelenlétét úgy tiszteljük a földön, hogy egykor eljussunk szent színe látására a mennyben. Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Szent vagy, Uram, szent vagy, minden fölött szent vagy. Jézus kenyér színében, az oltári szentségben. Felszállott szent kenyér, értünk mondott várni. példabeszédet mondta. Egy ember szőlőt ültetett, körülvette sövénnyel, sajtót ásott benne, szórnyot is épített. Majd bérbeadta a szőlőmunkásoknak, és elment idegenbe. Amikor eljött az ideje, elküldte a szőlőművesekhez szolgáját, hogy szedje be a neki járó részt a szőlő terméséből. Ezek nekiestek, összeverték és üres kézzel elzavarták. Egy másik szolgát küldött hát oda hozzájuk, ennek betörték a fejét és szitták gyalázták. Küldött egy harmadik szolgát is. Ezt megölték. Még több más szolgát is küldött, ezek közül némelyeket megvertek, másokat megöltek. Már csak egyetlen fia maradt, akit nagyon szeretett. Utoljára őt küldte el hozzájuk. Azt gondolta, a fiamat csak megbecsülik. De a szőlőmunkások így biztatták egymást. Ez az örökös, gyerünk, öljük meg, és miénk lesz az öröksége. Nekiestek hát, megölték és kidobták a szőlőből.
Mit tesz majd a szőlő, uram? Elmegy, megöli a szőlőműveseket, és másoknak adja ki a szőlőt. Nem olvastátok az írást? A kő, melyet az építők elvetettek, szegletkővé lett. Az Úr tette azzá, és csodálatosat szemünkben. Ezek az evangélium igéi. Fogadd el az áldozatot az egész népért. Halleluja! Őrizd és szenteld meg örökségedet, halleluja! Könyörögjünk, mindenható Istenünk, áradd el szívünket kegyelmed bőségével, engedj bíznunk abban, hogy szent fiad földi halála által, amire a titokzatos szentség emlékeztet, megadod nekünk az örök életet, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Érted fejet hajtó, néked áldást mondó, hiszem itt vagy valóban, e nagy szakramentumban. Testamentum.